Az elmúlt hetekben elég sok minden szó volt a hírekben a befektetésekről, illetve ezzel kapcsolatos vállalkozásokról, úgyhogy nagyon időszerű. És én azt hiszem, hogy ugye nevezhetjük a válságban, mert ugye van egy gazdasági válság. Most itt a pénzügyi szolgáltatók területére is nevezhető egy ilyen válságnak, ami most kialakult. Ez egyfajta bizalmi válság, viszont a válság az nem csak rossz tud lenni, a válság az változást jelent, a változás lehetőségét jelenti, és meg kell ragadnunk az alkalmat, mindenkinek saját magának meg kell ragadnia az alkalmat arra, hogy ő maga is változzon, amire például a nagy befektetés választó, mint rendezvénysorozat, és egy olyan rendezvénysorozat, ahol meg lehet tanulni azt, hogy mik is a befektetések, milyen befektetések vannak, mire való, mire való, minek mi a kockázata. Ez egy remek lehetőség arra, hogy ebből a válságból erősebben kerüljünk ki, mint ahogyan ugye nagy hirtelen belekerültünk. És akkor egyik kérdésből jön a másik, tisztában vagyunk az alternatívákkal, tisztában vagyunk el kockázatokkal, hát azért meglepődnék, hogyha minden Questor ügyfél azt gondolta volna, hogy neki Questor vállalati kötvénye van. Szerintem sokan azt hihették, hogy bankbetétük van. Most kiderült, hogy nem. Ugye nem ugyanaz a kettő, majd talán erről is beszélünk. És mondjuk ezeket a kockázatokat, amit így megértettünk, vagy fölmértünk, vagy föltártunk, elég sok van, akkor ezt érdemes-e vállalni. Mindenhol van mit tenni. Tehát nekünk mindegyik körből vannak ügyfeleink, nyilván mindenhol lehet olyan életcélokat is kell is találni, amiért érdemes végig gondolni a pénzügyi szituációkat, és akkor ehhez optimalizálni a pénzügyi lehetőségeket. Differenciáltak a keresetek, annak a várható alakulása. Ugye mondjuk egy sportolónál az életpálya elején van nagyon nagy bevétel, aztán pedig egy csökkenő. Neki ebből kell majd megoldani, ebből a tőkéből, amit itt felépített, kell neki megoldani a későbbi problémákat is. Egy alkalmazott, egy klasszikusan egy ilyen inkább emelkező pedagógus pályára talán emlékezhet ez a fajta vonal, de csak az életkora vége fele kezd majd el neki jövedelme emelkedni, vagy jelentősebb mértékben emelkedni, addig ez hiányozni fog. És ugye korunk hőse a vállalkozó, vagy a jó szakember, aki egyébként tényleg jól indult, jól tanult, jó helyen volt az elmúlt években, és úgy megy is neki a szekér rendesen, de aztán valami megváltozik. Nem biztos, hogy ő fog megváltozni, hanem körülötte a piac megváltozik. Egyrészt jönnek a fiatalabbak, az okosabbak, az újabbak, az új technológiák a piacra, amikkel nem tudja tartani a lépést, vagy nem tanult utána, vagy egyszerűen csak megváltoznak a körülmények egy gazdasági válság kapcsán, egy rendszerváltás kapcsán, és ez a növekedés ez nem így fog menni tovább, hanem így fog menni tovább, és ilyenkor kell észnél lenni, hogy akkor, amikor egyébként van pénz, akkor kell tudni megfogni ezeket a dolgokat, mert aztán később már ez lehet, hogy nehéz lesz. Biztosítási befektetés, unit-linked biztosítások. Ez lehet, hogy meglepő, de nincsen semmilyen intézményesített garancia Magyarországon arra, tehát nem tagjai az OBÁ-nak vagy a BEVÁ-nak, így rájuk az MNB honlapja szerint, onnan van az információ, nincsen ilyen típusú állami garancia. Nyilván a biztosítókat is az MNB felügyelik, tehát ugyanaz, aki a többieket is felügyelte, plusz nagy tőkeerős cégekről van szó, tehát azt nem lehet elvitatni, hogy mondjuk a nagy nemzetközi multik azért erős hátteret jelentenek, de mondjuk ezt azért nem árt figyelembe venni ezt a szösszenetet. És hát azért azt is, hogy biztosításokkal kapcsolatban is azért biztos meg kell nézni a szerződést sok szempontból, de például a lakásbiztosítások is limitáltak. Tehát egy földrengésre, úgynevezett csúcskockázatok esetében a lakossági tömegtermék, ha jól tudom, akkor olyan 15 milliárd forint környékéig van limitálva a kártérítés. Nem az egyénnek, hanem mondjuk akinek volt ilyen biztosítása, annál a biztosítónál, tehát mondjuk a kerület összedől, akkor nem lesz mindenki kifizetve. Tehát azt azért úgy jelzem. De a legfontosabb az, amit az egyén utána tud járni, hogy egyébként hol. Tehát az, hogy legtöbb biztosítónál az van, hogy kínai részvény.
Hát az nagyon jó, de milyen kínai részvény? Tehát képzeljünk el egy Európánál sokkal nagyobb országot, ahol rengeteg ember van, dolgozik, vállalatok nőnek ki mód a földre, egyik felhőkarcoló másik, mindenből gyártanak, és már jót is gyártanak. Nem mindegy, hogy melyik kínai részvénybe fektetünk. Most elemeztük ki egyébként a magyar biztosító egyik kínai részvény eszközalapját, az egyik ügyfélnek, és egyébként mondja az ügyfél, hogy hát most azért nem szeretnék kivenni abba a pénzt, mert most a vesztesége van, majd hogyha fölemelkedik akkor. Jó, hát mondom, nézzük meg, megmondták, hogy miből van a pénz, tehát áttételre, vagy egy nemzetközi befektetési szolgáltatónak az alapjában, egyébként ugye alapkezelési díj van, 1,8, plusz még a biztosítóban is van 2, tehát rögtön 3,8-ban van az egész buli, csak ami nem volt bekerülési költség, csak ez van 3,8-ba. És egyébként kiderült, hogy az alap az így megy fölfele évek óta a világpiacon. És akkor az, ami ezt lefedezi eszközalap, az meg nem. De ők azt mondják, hogy abban van a pénz. És ez nem arról szól, hogy akkor kell venni OTP részvényt, vagy Vesztor kötvényt, vagy nem, hanem az arról szól, hogy egyébként neki hogyan kellene befektetni például a nemzetközi kategóriák szerint, úgy, mint hazai fix kamatozású, európai fix kamatozású, nemzetközi fix kamatozású, ingatlan, magyar részvény, európai részvény, nemzetközi részvény, fejlődő piac, és még a nemesfém, ami kategória. Tehát ebben mindent el lehet helyezni ezekbe a kategóriákba, bármilyen befektetési formát, kollektívet, nem kollektívet, és ez mondjuk itt talán kicsit jobban látszik ezen a tortán, ez mondjuk így tud kinézni egy konkrét ügyfélnek a portfóliójában. És akkor itt ugye nem a tutit keressük, mert mi látjuk azt, hogy 110 év alatt minden emelkedik, egyik jobb, a másik kevésbé, minden kockázatos valamilyen szinten, megint megvan az, hogy mi az, ami kockázatos, mi az, ami kevésbé kockázatos, ezért célszerű egy allokált, szétosztott, diversifikált portfóliót építeni, amely minden kategóriára nyitott, minél több kategóriára nyitott, és ebből tud kialakulni egy tudatos befektetési tevékenység. Magyarul kell egy B-terv. Annyi minden ilyen mi lesz, ha kérdés van jelenleg a világban, ami miatt kénytelenek vagyunk az eddig megszokottól eltérő forgatókönyvet írni saját magunknak, ami kapcsán egy olyan megoldásra van szükségünk, ami legalább a vagyonunknak egy részét úgymond biztonságba helyezi extrém körülmények között is. Ennek ne legyen rettentő nagy költsége. Magyarul akkor is megállja a helyét ez a megoldás, ez a B-terv, ha nem történik semmi. Mert ugye mi lesz, ha a kérdés mögött vagy lesz valami, vagy nem. Ugye az történik, hogy adósság generáció zajlik. A Gábor is mondta, hogy pénznyomtatás, pénzkibocsátásról beszélünk. Ha megnézzük azt, hogy az elmúlt években mekkora volt a GDP-hez képest az eladósodottság mértéke, akkor azt fogjuk látni, hogy például Japánban, Egyesült Királyságban ez a GDP-hez képest 5-szöröse. Tehát 500%-os hitelmennyiségről beszélünk, ami kint van a gazdaságban, vagy a mindennapokban, ez háztartás, pénzügyi szektor, nem pénzügyi szektor, és a kormányzati kiadásokkal együtt kalkulálva. A problémás Görögországnak csak a fele egyébként, tehát csak a fele a GDP-hez képest, mint mondjuk a Japán vagy az Egyesült Királyság. Az amerikai monetáris bázist, ami a jegybanki pénz mennyiségét jelenti, és látható, hogy egy ideig egybe emelkedtek, aztán pedig ez megváltozott, és ugye jelen pillanatban a részvénypiacok emelkedtek, és az arany vált alulértékelt tér. Érdemes beszélni az ezüstről is. Bizonyos mutatók szerint, hogyha elosztjuk az aranyat az ezüst árfolyamával, akkor jelen pillanatban azt látjuk, hogy a túlértékelődés van az arany irányába, és az ezüst sokkal alulértékeltebb, mint az arany. Nem véletlenül az, hogyha megnézzük az adott napi elmozdulásokat, akkor azt lehet látni, például múlt héten is voltak ilyen napok, amikor az arany ment fölfele 1%-kal, az ezüst pedig ment fölfele 4%-kal. Lehetőség van áfamentes vételre ezeken a platformokon, ami Svájcon keresztül történik, mert az Unióban egyébként a fehér nemes fémekre, tehát a platinára, palládiumra és az ezüstre áfát kell fizetni. Érül az aranyra nem kell, a másik háromra kell. Tehát azért rögtön nem is éri meg a fizikai megvételét abban a pillanatban, mert a 20%-os áfa akár Ausztriában
az oda veri a költségeket egy magas értékre, ugye visszafele pedig már nem fogjuk megkapni ezt a költséget, ugye Magyarországon pedig 27%-kal kínálják ezeket a befektetési instrumentumokat, ez ugye még rosszabb pozíciót jelent, viszont Svájcban az áfamentesen megvehető. Az előbbi szétben Svájcon keresztül vételről beszélünk, tehát nem kell ezzel kalkulálni.